Valóban reális lehet egy zombi járvány az űrből. A zombi apokalipszis, bármilyen abszurdnak is hangzik, ma már nem csak a horrorfilmek és videójátékok kliséje. A gondolat, hogy halottak feltámadnak, megőrülnek és tömegesen támadnak az élőkre, valójában egy régóta visszatérő félelem leképeződése. De most kapaszkodj meg, egyes tudósok teljesen komolyan már vizsgálják, mi történne, ha egy ilyen járvány valóságos lenne. És ami még meglepőbb, akadnak elméletek, amelyek szerint az egész akár az űrből is elindulhatna. Persze, ne képzeljünk el hirtelen a Marsról visszatérő agyevőt, aki hörögve rohan a Kennedy űrközpont kifutópályáján. Az ötlet ennél árnyaltabb, és tudományosan sokkal izgalmasabb. A kulcs ugyanis nem maga a zombi, hanem a fertőzés. A legtöbb zombi történetben ugyanis nem szellemekről, nem varázslatokról van szó, hanem egy gyorsan terjedő kóropozóról, amely egyik emberről a másikra ugrik, és ezzel gyakorlatilag egy járványt indít el. A zombiság tehát nem más, mint egy extrém betegségmodell, és innen már közel vagyunk a valósághoz. Annyira, hogy az Egyesült Államok Járványügyi Hivatala, a hírhedt betegségmegelőzési és járványügyi központ, azaz a CDC időben valóban kiadott egy zombi járványra felkészítő kampányt, természetesen részben humorral átszőve, de komoly információkkal. Sőt, még a Pentagon is készített egy belső oktatási anyagot egy hipotetikus zombi támadás kezeléséről. Ez nem vicc, ez stratégia. Mert ahogy a hadtudomány vagy a járványtan halad, rájöttek, a zombi fertőzés, mint hipotézis, tökéletes modell arra, hogyan viselkednek az emberek egy gyorsan terjedő, pusztító kór hatására. De mi van akkor, ha a következő ilyen gyakorlati modell már nem egy szimuláció lesz? Mi van akkor, ha egy különösen veszélyes mutáció tényleg kiszabadul valahonnan? És mi van, ha ez a valahol az űr? Elképesztőnek hangzik? Pedig az első nyomok a valódi fertőzőképesség megváltozásáról már megvannak, és mindezt a világűrben figyelték meg. Nem zombikat, de olyan baktériumokat és vírusokat, amelyek furcsán viselkedtek, miután visszatértek a Földre. A zombi apokalipszis tehát talán továbbra is a science fiction világába tartozik. De az, hogy az űrutazás megváltoztathatja a kórokozók működését, az már nem mese. És innentől kezdve, mint egy jó tanmese, felmerül a kérdés, mennyire vagyunk felkészülve a lehetetlenre. Mert lehet, hogy az első fertőzött nem egy titkos laboratóriumból jön majd, hanem egy űrhajóból lép ki. Mit tesz az űrutazás a baktériumokkal? Amikor elképzelünk egy baktériumot, általában valami mikroszkopikus kisdögre gondolunk, ami maximum gyomorrontást okoz, vagy megfázást. De mi történik akkor, ha ezt a kis kórokozót kilőjük a világűrbe, és pár napig lebegtetjük a Föld körül? Na, itt kezd igazán érdekes lenni a történet. Ugyanis a válasz halálosabb lesz. Ez nem valamiféle science fiction túlzás. Ez kísérleti tény. Már 1996-ban, majd később 2011-ben is végzett a NASA olyan vizsgálatokat, amelyek során ismert baktériumokat, például a hírhedt szalmonellát, felküldtek az űrbe, majd visszahozták őket a Földre, és megnézték, mi változott. És a változás nem volt kicsi. Az űrutazás után ezek a baktériumok nem mutálódtak. Tehát nem arról van szó, hogy új génvariánsaik alakultak ki, hanem valami még fondorlatosabbat csináltak. Bizonyos génjeik sokkal aktívabbak lettek, mintha a világűrben valaki feltekert volna egy hangerőgombot a sejtműködésükön. Az eredmény ugyanaz a szalmonella, amely a földi körülmények között 10 emberből 4-et betegített meg súlyosan. Az űrből visszatérve már 10-ből 9-et halálra ítélt, egereken tesztelve persze. A szükséges fertőző dózis, azaz, hogy mekkora mennyiség kell a bajhoz, pedig a harmadára csökkent. Most képzeljük el, ugyanaz a kórokozó, ugyanaz a baktérium, csak pár nap mikrogravitációs lebegés után 3-szor olyan hatékony gyilkosként tér vissza. Ez nem zombifilmes retorika, ez biológia. De mitől lesz ilyen veszett a baktérium az űrben? A tudósok szerint az egyik fő tényező az, hogy a mikrogravitáció megváltoztatja a sejtek viselkedését. A sejtfalak szerkezete, a tápanyagok felvétele, a genetikai szabályozás, mindez teljesen másképp működik, mint itt lenn a Földön. A baktériumok talán nem is érzékelik rendesen a fent és lent fogalmát,
és úgy kezdik el értelmezni a környezetet, mintha vízhelyzet lenne. És ahogy egy stresszes ember agresszívebbé válik, úgy válik a baktérium is támadóbbá. Fegyvert kovácsol magának. A zombik világában persze sokszor vírusokat emlegetnek, de nem szabad lebecsülni a baktériumokat. A történelem legnagyobb halálozást okozói kórokozói között ott van a pestist okozó Yersinia pestis, a tuberkulózist okozó Mycobacterium tuberculósis, vagy épp az ebolához hasonló véres hasmenést okozó Shigella. Ha ezek közül bármelyik a világűrben 3-szor olyan veszélyessé válna, mint a Földön, nos, az már messze nem science fiction, az már egy figyelmeztetés. És ki tudja, talán a következő baktérium, amelyik kiszabadul egy nem tökéletesen steril űrhajóból, nem csak hasmenést fog okozni, hanem viselkedésváltozást, harapásos tüneteket, agyműködési zavarokat. Persze csak mint hipotézis. Mert miért is ne? Hiszen a történelem legbrutálisabb fertőzései is egyetlen sejtből indultak. A vírusok az űrben is aktívabbak lesznek. Ha eddig azt gondoltad, hogy a baktériumok furcsán viselkednek az űrben, akkor kapaszkodj meg, mert most jön a fekete leves. A vírusok még ijesztőbbek. Ugyanis ezek a parányi kórokozók nem csak túlélnek a világűr körülményei között, hanem úgy tűnik, hogy ott valami szunnyadó, sötét oldaluk is felébred. Kezdjük egy furcsa jelenséggel, amit már többször is megfigyeltek a nemzetközi űrállomás fedélzetén. Űrhajósok vérében újra aktiválódtak régen elnyomott vírusok. Olyan kórokozók, amelyeket a testünk békésen elraktározott, mint például az Epstein-Barr vírus. Ez okozza a mononukleózist, azaz a csókolózós betegséget, vagy a varicella zoster, amelyik övsönört okoz. Ezek a vírusok a Földön általában csak akkor élednek újra, ha az immunrendszerünk erősen legyengül. De az űrben úgy tűnik, ez már szinte törvényszerű. A súlytalanság, a kozmikus sugárzás, a zárt tér, a megváltozott alvásciklusok mind hozzájárulnak ahhoz, hogy az immunrendszer úgy viselkedjen, mintha ki lenne kapcsolva. És ezt a vírusok azonnal kihasználják. De nem csak az emberi test reagál másképp. Egyre több kutatás utal arra, hogy maga a vírus is megváltozhat az űrben. A vírusok fertőző képessége, vagyis hogy mennyire hatékonyan jutnak be a sejtekbe, nagyban függ a fehérjeik térbeli szerkezetétől. És itt jön a csavar. A mikrogravitáció képes megváltoztatni ezeket a térszerkezeteket. Képzeld el, hogy a vírus felszínén lévő tüskék, amelyekkel beleszúr a sejtjeinkbe, átalakulnak, élesebbek lesznek, vagy éppen jobban illeszkednek a sejtfalakhoz. Ez olyan, mintha egy tolvaj újfajta kulcsot kapna a zárhoz, és hirtelen minden ajtó kinyílna előtte. Ez még mindig nem zombi vírus, igaz? Nem kell pánikolni. De gondoljunk csak bele, ha egy ilyen vírus nem csak hogy fertőzőbbé válik, de még az agyműködésbe is beavatkozik, például a viselkedésünket, agressziónkat, érzelmi reakcióinkat befolyásolja, akkor már egyenes úton járunk a valósághoz kísértetiesen hasonlító zombi modell felé. És itt jön a filozófiai rész. Ha a vírus, amit hordozol, mondjuk gyerekkorod óta, a világűrben hirtelen másképp kezd viselkedni, és a tested is máshogy reagál rá, akkor hol van a határ tudomány és fantázia között? Mert a zombiság valójában nem egyetlen dolog. Lehet neurológiai zavar, lehet viselkedésbeli átalakulás, lehet kényszeres agresszió. És ezek közül egyet sem kell feltétlenül halál után bekövetkező varázslatként elképzelni. Elég hozzá egy vírus, ami rossz időben, rossz helyen túl közel kerül az agyadhoz. A világűr ilyen rossz hely lehet. Már csak az a kérdés, ki lesz az, aki ezt először megtapasztalja? És vajon észrevesszük-e időben, mielőtt túl késő lenne? Miért gyengül meg az immunrendszer az űrben? A világűr nem nekünk való. Ez egy olyan közeg, ahol nincs levegő, nincs légnyomás, és a napból érkező sugárzás akadálytalanul hűvít keresztül az élettelen semmin. De nem csak a testünknek nehéz alkalmazkodnia ehhez a közeghez. Az immunrendszerünk szinte pánikba esik. És ettől kezdve minden kórokozó, amit magunkkal viszünk, előnyt szerez. Az immunrendszer az emberi szervezet titkos hadserege. Egy komplex, intelligens hálózat, amely éjjel-nappal figyeli. Mi történik bennünk, és pillanatok alatt reagál, ha valami gyanús mozgás történik. De képzeljük el, hogy ez a hadsereg elszakad a főhadiszállástól. Nincs utánpótlás, rosszul alszik, és közben állandóan bombázzák sugárzással.
körülbelül így érezheti magát az immunrendszer az űrben. A kutatások szerint hosszabb űrutazás alatt az immunsejtek aktivitása jelentősen lecsökken. A fehérvérös sejtek kevésbé reagálnak az ingerekre, a gyulladásos válasz gyengül, a természetes ölősejtek, amelyek a vírusfertőzött sejteket likvidálják, mintha szabadságra mennének. Mi ennek az oka? Nos, több tényező is közrejátszik. A mikrogravitáció. A testnedvek a súlytalanság miatt máshogy oszlanak el. A vérkeringés megváltozik. A nyirokrendszer is furcsán viselkedik. Az immunsejtek nem találják meg olyan könnyen a betolakodókat, és néha egyszerűen nem tudnak odaúszni, ahol szükség lenne rájuk. A stressz, az űrutazás nem egy wellness hétvége. Az állandó zaj, a zárt tér, az időzónák elvesztése, az alvásritmus felborulása, mindez hormonális viharokat okoz, főleg kortizol és adrenalin szintemelkedést. Ezek a hormonok hosszú távon csökkentik az immunválaszt. A kozmikus sugárzás, a Föld mágneses mezeje megvéd minket az űrből érkező részecskéktől. De az űrállomáson kívül vagy hosszabb utak során, például egy Mars küldetésen, már komoly mennyiségű sugárzást kap a szervezet, amely gyengíti a sejtek működését és roncsolja a DNS-t. Az immunsejtek szó szerint megéghetnek. És mit jelent mindez a gyakorlatban? Azt, hogy az ember egy űrhajó fedélzetén sérülékenyebb, mint valaha. Egy vírus, amelyet a Földön simán legyőzne, ott felülkerekedhet. Egy baktérium, amely addig ártalmatlan volt, ott agresszívvá válhat. És ne felejtsük el, ezek a kórokozók velünk utaznak. A zombi apokalipszis szempontjából ez a kép már nem is annyira vicces. Hiszen ha a kórokozó erősebb lesz, és mi gyengébbek, akkor az esélyek gyorsan megfordulnak. Nem kell hozzá feltámadás vagy harapás, csak egy fertőzés, amit nem tudunk időben legyőzni. Az űr nem csak a végső határ, hanem az immunrendszer végső próbatétele is. És ha nem figyelünk eléggé, a következő beteg nem egy álomnyaralásból, hanem egy keringő kórokozókban gazdag laborból tér majd haza. Mennyire lehet steril egy űreszköz? Ha valamit az ember szeretne sterilnek látni, akkor az egy műtőasztal, egy injekciós tű, vagy mondjuk egy több milliárd forintos űrszonda, amit épp egy idegen bolygóra küldünk. A NASA ezt nagyon komolyan is veszi. Sterilizálnak, pisztítanak, fertőtlenítenek, cehérruhás emberek sétálnak lassított felvételben a tiszta szobákban, miközben minden egyes csavarra nagyobb figyelem jut, mint egy díjnyertes sebészeti műtétre. De van egy apró probléma. A sterilizálás nem azt jelenti, hogy nincs rajta semmi, csak azt, hogy igyekeztek mindent megtenni, hogy minél kevesebb legyen. És a világűr szempontjából a minél kevesebb még mindig azt jelenti több százezer mikróba. Vegyük például a híres Curiosity marsjárót. Ezt a kis robotot úgy tisztították meg, mintha egy steril, sebészeti implantátumot küldtek volna a vörös bolygóra. Minden alkatrészt külön kezeltek, magas hőmérséklettel sterilizáltak, ultraibolya finnyel bombáztak. De amikor végül elindult, számítások szerint még mindig több százezer baktérium utazott vele. Most nézzük meg az arányokat. Egy emberi testben több trillió baktérium él. Szóval a Curiosity esetében ez elenyésző, igaz? Hát attól függ. A Marson eddig még nem találtunk életet. Így minden egyes földi mikroorganizmus, amit odaküldünk, potenciálisan a bolygó első kolonizálója lehet. És itt jön a képbe a zombifertőzés hipotézise. Ha nem tudjuk teljesen sterilizálni egy automatizált robot belsejét, akkor vajon egy húsvér űrhajóst hogyan tudnánk? Spoiler, sehogy. Az ember bőre, nyálkahártyája, emésztőrendszere tele van mikrobákkal, és még ha űrruhát is visel, a lehelete, izzadtsága, mozgása során állandóan szórja a mikroszkopikus életet maga körül. Az űrhajók zárt környezetében ez a mikroflóra gyorsan egy mini ökoszisztémává válik. A légszűrők, a párásítórendszerek, a falak rétegei mind-mind menedéket nyújthatnak a túlélő kórokozóknak. És nem tudhatjuk, hogyan reagálnak ezek a mikrobák a mikrogravitációra, a kozmikus sugárzásra vagy a megváltozott anyagcserére. Ha egy baktérium vagy vírus az űrben veszélyesebbé válik, és az emberi test gyengébb lesz vele szemben, akkor ez a sterilnek hitt űrhajó valójában egy lebegő Petri csésze, amelyben bármikor kifejlődhet valami új. Valami kiszámíthatatlan. És ne felejtsük el,
A Földre visszatérő űrhajósokkal együtt a mikrobák is hazatérnek. Ezért van az, hogy minden leszállás után karantén vár az utasokra. Nem csak az emberi egészség, hanem a bolygó biztonsága miatt is. Az űreszközök sterilizálása tehát nem egy pipálható feladat. Ez egy végtelen küzdelem a láthatatlan ellenséggel. És amíg egyetlen mikróba is túlél, addig legalábbis elméletben benne van a lehetőség, hogy valami teljesen új születik. Valami, amit még senki nem látott, és ami ki tudja, talán már most figyel egy űrhajó falában. Mit hoz a jövő? Űrturizmus és járványveszély. Eddig főleg a hivatásos űrhajósokról beszéltünk. Azokról az acélidegzetű nőkről és férfiakról, akiket évekig tréningeznek, monitoroznak, fertőtlenítenek, és akiken nagyjából annyi kórokozó van, mint egy laboratóriumi Petri csészén, de negatívban. Na de mi történik akkor, amikor az űrkapu megnyílik a civilek előtt? És ez nem is olyan távoli jövő. A jövő már csomagol. A világ leggazdagabb emberei már most sorban állnak, hogy kilövessék magukat pár percre a stratoszféra fölé. Egyes cégek, például a világűrre hangolt légitársaságok már űrhoteleket terveznek. Elképzelhető, hogy néhány évtized múlva a mézes hetek a Föld körül tényleg azt fogja jelenteni, hogy egy súlytalanságban úszkáló lakosztályban lebegsz pezsbővel a kezedben. Romantikus, igaz? De közben az is igaz, hogy egy ilyen hűlhajón nem orvosok és mikrobiológusok, hanem átlagemberek fognak tartózkodni, akik reggel még a repülőtéren vártak, előző héten meg a kisgyereküktől kaptak el egy enyhe vírusos náthát. És ezt a kis ajándékot szépen elviszik magukkal az űrbe. Ez már nem a NASA steril szobája, ez már nem laboratóriumi kontroll. Ez a jövőbeli űrturizmus, egy úszó inkubátor, ahol minden feltétel adott egy potenciális fertőzés szabad mozgásához. Gondolj csak bele, zárt tér, közös légkö, nulla gravitáció, ahol a tüsszentés nem lefelé hullik, hanem szétlebeg a levegőben, és hosszú percekig ott marad mindenki körül. És ne felejtsük el, hogy a Földre való visszatérés után ezek az emberek szabadon mozognak majd. Ha valami különleges vagy éppen veszélyes kórokozó fejlődik ki a fedélzeten, azt könnyen visszahozhatják, és nem is biztos, hogy azonnal észrevesszük. A legtöbb vírus ugyanis tünetmentes időszakkal kezdődik. Mire van, aki elkezdi érezni, hogy valami nincs rendben, addigra már több tucat másik emberrel is kapcsolatba lépett. És mi történik akkor, ha a mikrogravitációs környezetben egy vírus vagy baktérium mutálódik? Vagy ahogy korábban láttuk, egyszerűen csak agresszívabb lesz, anélkül, hogy megváltozna a genetikai kódja. Akkor már nem egy sima felső légúti megbetegedésről van szó, hanem valamiről, amit nem tudunk sem kezelni, sem megállítani. Egy zombi vírus? Talán nem szó szerint, de egy kórokozó, amely viselkedésváltozást, delíriumot vagy neurológiai tüneteket okoz, az már sokkal közelebb áll a zombi fogalmához, mint gondolnánk. A jövőbeli űrutazás tehát nem csak technikai, hanem biológiai kihívás is lesz. Egy újfajta higiéniai és orvosi protokollt kell kialakítani, nem csak a Föld védelmére, hanem a jövőbeli utasok érdekében is. Mert az űr nem csak a csillagokhoz vezet, hanem a mikrobák mélységébe is. És ha nem vigyázunk, a legközelebbi nőszuvenír nem egy póló lesz, hanem valami, amit nem lehet kimosni. Kitaláció vagy figyelmeztetés. Tényleg csak egy science fiction történet volna? Vagy valami több? A zombi apokalipszis gondolata könnyen nevetség tárgyává válhat. Hörgő élő halottak, véres agyak, baseball ütővel hadonászó hősök. De ha lehántjuk róla a hollywoodi mázat, akkor ott marad egy mélyebb, sokkal nyugtalanítóbb kérdés. Mi történik, ha egy újfajta fertőzésre teljesen felkészületlenek vagyunk? A zombi fertőzés nem más, mint a biológiai összeomlás metaforája. Egy gondolatkísérlet, ami segít megérteni, mit jelentene, ha a társadalmi rendszerünk, az orvosi ellátásunk és a biológiai védelmi vonalaink egyszerre mondanák be az unalmast. Ezért foglalkoznak vele komoly tudósok, írók, epidemiológusok, nem mert tényleg élő halottaktól félnek, hanem mert a zombi mítosz egy kiváló modell arra, hogyan működik, vagy nem működik egy rendszer stressz helyzetben. És az űr, mint láttuk, a stressz non plus ultrája.
Mikrogravitáció, sugárzás, bezártság és legfőképp ismeretlen következmények. Amikor a baktériumok és vírusok viselkedése megváltozik odafönt, és az emberi immunrendszer nem képes rendesen reagálni, akkor egy apró fertőzés könnyen válhat katasztrófa forrássá. A zombik tehát lehet, hogy sosem kelnek életre úgy, ahogy a filmekben látjuk. De olyan emberek, akik egy ismeretlen vírus hatására önmagukból kifordulnak, elvesztik a józan ítélő képességüket, agresszívek lesznek, vagy épp teljesen lebénulnak, már most is léteznek, orvosi kórképek formájában. És ezeket a jelenségeket a biológia nyelvén már értjük is. A kérdés már nem az, hogy létezhet-e egy zombiszerű fertőzés, hanem az, hogy felismerjük-e időben, amikor már nem egy képernyőn, hanem a valóságban kezd kibontakozni. És tudunk-e rá reagálni, nem csak technológiával, hanem emberi együttműködéssel, tudással és józan belátással. Mert végső soron a zombi történetek nem a halálról szólnak, hanem arról, mit jelent embernek maradni egy összeomló világban. És ha ezt a kérdést képesek vagyunk feltenni, akár egy film, egy könyv vagy egy űrbéli gondolatkísérlet kapcsán, akkor már tettünk egy lépést afelé, hogy ne csak túlélők, hanem tanulók is legyünk. Mert a legveszélyesebb vírus sosem a biológiából jön, hanem a tudatlanságból. Köszönöm, hogy ma is velem voltál, és végighallgattad ezt az igazán különös, de annál izgalmasabb űrbéli gondolatkísérletet. Ha bármilyen kérdés, ötlet, vélemény vagy akár saját elméleted van arról, hogyan indulhatna el egy fertőzés az űrből, ne tartsd magadban. Írd meg a kommentek között, mert a legjobb beszélgetések gyakran ott kezdődnek. Ha szeretnél még több ilyen érdekes, elgondolkodtató vagy épp szórakoztató tudományos témáról hallani, csatlakozhatsz a csatornatagsághoz is. Ott extra tartalmakkal és kulisszatitkokkal is várlak. Ne felejts el feliratkozni a csatornára, és ha még nem tetted meg, koppints rá a kis harang ikonra is, hogy ne maradj le a következő epizódokról. És ha most van egy kis időd, nézz szét a korábbi videók között. Garantálom, találsz olyat, ami meglep vagy elgondolkodtat. Találkozzunk a következő videóban. Addig is maradj kíváncsi és fedezd fel a világ csodáit.